Sziasztok! Az idei év egyik utolsó videójára, illetve videóira úgy tűnik, hogy sikerül összehozni egy egészen izgalmas utazást. Az E28-as BMW-vel fogunk a következő 3 napban megtenni több mint 1500 kilométert. Az úti cél Németország lesz, azon belül pedig München, mert hogy ennek az autónak idén van a 40. születésnapja. 1982-ben gyártották, nem pont decemberben, egy picit hamarabb, de 82-ben, úgyhogy idén emiatt egyébként is szerettem volna már valamilyen formában ezt egy picit megünnepelni, leginkább egy utazás keretében, de valahogy egész évben erre nem jutott idő rendesen, viszont most decemberben a legideálisabb időjárásban sikerül egy ilyet összehozni. Ausztrián keresztül fogunk majd menni, azért mondom egyébként, hogy többes számban, mert hogy Matyi jönni fog velem, akit már korábbi videókban láthattatok, mert hogy neki egy forgatásra, egy osztrák síterepen kell majd lenni 2 nap múlva Obertauernben, úgyhogy először majd oda fogunk menni, így síléceket is viszünk egyébként, mert hogy síelni fogunk. Erről majd mindjárt beszélek bővebben, hogy lesz megoldva, mert nem egyértelmű, ugyanis a hátsó üléseket nem lehet dönteni, a csomagtartóba pedig nyilván nem férnek be a sílécek, úgyhogy ezt mindjárt megmutatom majd, de utána megyünk majd tovább Münchenbe, és azért Münchenbe, mert egyrészt ezt valószínűleg sokan tudjátok, hogy a BMW központja ott van konkrétan a belvárosában Münchennek. Ott emellett van egy egészen izgalmas BMW múzeum is, én még ott nem voltam, de képeket láttam, az alapján szerintem érdekes. Arról lesz majd egy külön videó is egyébként, és azt is meg fogjuk nézni. Viszont ennek az autónak Münchennel kapcsolatban van még egy vonatkozása, hogy onnan nem messze, nagyjából 80 kilométerre Dingolfingban gyártották 40 évvel ezelőtt. Ott van a BMW-nek, ha jól tudom, még mindig Európában a legnagyobb üzeme, és ezeket az ötösöket ott készítették, leszámítva egyébként az M5 változatot, mert hogy azt a Garslingban a BMW M divíziójánál készítették, de az is Münchenben van, úgyhogy az E28-as generációnak elég nagy vonatkozása van szerintem Münchennel, mint ahogy nyilván egyébként a legtöbb BMW-nek és a legtöbb korabeli BMW-nek, de ennyiben talán egy picit bővebben is, úgyhogy vissza fogunk térni oda, ahol 40 éve legurult a gyártósorról. Azt nem tudom, hogy Dingolfinghoz konkrétan el fogunk-e jutni, mert elég szűk az időbeosztás, de remélhetőleg arra is lesz lehetőség, illetve tervben van az is, hogy majd a német autópályán, a korlátlan szakaszon egy picit autózzunk és megnézzük, hogy 40 évvel később mit tud egy ilyen 520-as, ugye 6 hengeres, 120 pár lóerős 5-ös BMW, nyilván nem erről szól ez a dolog, ez inkább csak egy ilyen poén szinten. De először nézzük meg azt, hogy milyen felkészítésben részesült az autó így az út előtt, mert azért mégis ilyen hosszút még nem mentem vele, ugyan egyébként az elmúlt 3 évben több mint 30 000 kilométert tettem bele ebbe az autóba. Igazából bármilyen komolyabb műszaki probléma nélkül, legalábbis olyan nélkül, ami megállásra kényszerített volna. Úgyhogy ennyiben a bizalom megvan, de mégis egy picit azért szerettem volna bebiztosítani magamat én is erre az útra, úgyhogy nézzük meg, hogy ez hogyan alakult. Elsőként Indyhez vezetett az út még ősszel, a legégetőbb probléma a kormányszervó folyadékának az elég drámai folyása volt, a végére tényleg már szemmel láthatóan fogyott. Ennek az orvosolásához a teljes kormányművet ki kellett bontani, ott eresztett egy Simmering, úgyhogy végül nem kis munka lett, de sikerült megoldani. Köszönöm innen is Indynek. A kormányzás továbbra is egy kicsit lityilötyi maradt, főleg középen elég bizonytalan, de ezeknek az autóknak eredetileg sem volt a legélesebb, mert nem fogasléces a kormánymű, de én ezt már megszoktam, és hosszabb utazáshoz igazából kényelmes is, hogy egy kicsit halott a kormányzás, mellette pedig az egyenes futása tényleg nagyon szép az autónak. Természetesen kapott egy friss olajcserét is még az autó, illetve az indulás előtt pár nappal realizáltam, hogy a termosztát valószínűleg rossz, és sosem használtam ilyen hidegben, és egyszerűen nem melegedett be, úgyhogy Ákos ezt még az utolsó utáni pillanatban kicserélte nekem, szintén köszönöm neki, és műszakilag az autó úgy tűnt, hogy rendben van. Ezután valamilyen megoldást kellett találni a síszállítás kérdésére. Síboxunk ugyan lett volna, de akkor tetőcsomagtartót kellett volna venni, és nem akartam azt végig cipelni, úgyhogy sikerült egy köztes csomagtartó nélküli szállítót találni. Ez egy mágneses eszköz, ami bármilyen normál fémtetejű autóra felszerelhető, csak rá kell cuppantani a letisztított tetőre, és elvileg 130 km/óráig biztonságos. Nem állítom, hogy ezzel kapcsolatban az elején teljesen nyugodt lettem volna, de ez az út jó teszt is ehhez. A végén majd mesélek róla, hogyha ilyesmiben gondolkodnátok, mert az interneten nem sok információt találtam. Az egyszerű felszerelhetőség viszont mindenképpen pozitív. Szükséges volt viszont még téligumi is. Nálam korábban soha nem volt az autón téligumi, kaptam viszont annó még az autóhoz egy picike 14 szolos felnyszettet, amit részben pótkeréknek is használtam, és erre került végül hatalmas segítséggel a Porsche Garage-tól friss
téli gumi. Nekem volt egy szett megmaradt 14-es téli gumi, ami viszont kiderült, hogy nagyon nem ideális méretű az E28-hoz, úgyhogy kölcsön kaptam a postgarázsos srácoktól egy nekik már meglévő félrement rendelésből megmaradt, de új téli gumit. Innen is 1000 hála nekik ezért, mert így összeállt a minikerekes téli állapot. Ha gumis műhelyt kerestek Budapesten, akkor 100%-osan tudom őket ajánlani a 16. kerületben, bármilyen gumival vagy felnivel kapcsolatos kérdésben szerintem tudnak segíteni. Most igen, azért mindenképpen vicces 14-es felni egy 5-ös BMW-n, tehát azért ezt ízlelgessük egy picit mai szemmel, hogy 14 szolos felni egy 5-ös BMW-n, de ez abszolút gyári, tehát konkrétan ez szerintem a gyári felnie ennek az autónak, legalábbis az állapotából kiindulva, amikor ott a postgarázsnál a srácok átgumizták, használva volt mindenképpen, és egyébként meg is van a gyárias hatás, nem a legízlésesebb, azért azt hozzátenném. Egyrészt egy felni kupakot már sikerült elhagyni, úgyhogy 3 kupakkal fogunk menni, azért elnézést. A Style 5-ös felnikkel, amin nekem a nyári gumi van, azért szerintem sokkal jobban mutat az autó. Itt azért látszik, hogy ennek az állapota sem a legszebbes, szerintem soha nem volt felújítva, illetve a kupakok is egy picit megvannak sárgulva, de tény, hogy autentikus ilyen viszonylatban, és a lényeg, hogy egy jó, friss gumi van rajta. Az első számú szempont most abszolút a biztonság, és ha már biztonság, egy utolsó elem van még, ablaktörlőket fogunk cserélni. Ennek a videónak a támogató partnere a Bosch, és nekik az Aero Twin ablaktörlő lapátjait fogja most megkapni az autó. A csere lassan időszerű volt, bár még ezek is normálisan foltmentesen töröltek, de egy ilyen út előtt szerintem jobb biztosra menni. Szintén Bosch volt az előző lapát, viszont az még egy egyszerűbb fémszerkezetű kivitel, a most felszerelendő pedig már a legmodernebb Flat Blade elnevezésű szerkezet nélküli változat, ami egy nagyon rugalmas lapát, és tulajdonképpen folyamatosan előfeszített állapotban tud lenni, felvéve a szélvédő formáját. Emellett az Aero Twin lapát is rendelkezik a Bosch PPP, azaz Power Protection Plus nevezetű szabadalmaztatott bevonatával, amit a törlőlapát éle kap, ezáltal hosszabb életű és csendesebb is lesz a lapát. Lehet, hogy ezek a kifejezések egy kicsit túl misztifikáltnak tűnhetnek egy ablaktörlő kapcsán, de a videó folyamán majd láthatjátok, hogy tényleg sokat számít. Konkrétan itt egy 40 éves autóval olyan tiszta szélvédővel utaztunk a -5 fokban, szakadó hóesésben, szó szerint hangtalanul az ablaktörlő felől, mint bármilyen modern autóval. A Bosch oldalán az ablaktörlő keresővel, illetve katalógussal könnyen ki tudjátok választani egy-egy autóhoz a megfelelő lapátot, és a felszereléshez is van itt segítség. Egyrészt a dobozának a hátulján, az ablaktörlő lapát dobozának a hátulján itt van egy 3 képes instrukció, illetve itt egy QR kódos leolvasási lehetőség is, ahol szintén vannak instrukciók, hogy hogyan lehet a legegyszerűbben felhelyezni. Itt ennek az autónak a kampós, a klasszikus kampós megoldása van az ablaktörlő lapátra. Le is veszem a régi lapátot, ugye ez annyi, hogy le kell húzni, picit meg van szorulva már az idők után. Itt ugye nincsen elrejtve az ablaktörlő kar, úgyhogy itt nincsen ezzel teendő, de egyébként a legtöbb modern autónál, ahogy én tudom, ahol például tényleg a gépháztető alatt van ugye elrejtve az ablaktörlő lapát a légellenállás javítása véget, ott is a legtöbbször van szervízállás, amiben könnyebb cserélni. Itt nyilván arra érdemes figyelni, hogy ne csapja oda az ember a szélvédőre, de ez nem fog itt visszapattanni. Itt az új lapátnál pedig annyit kell tenni, hogy ezt a műanyag flapnit fel kell emelni, akkor itt már látható is, hogy hova érkezik majd a kampó, ezáltal nem lehet fordítva felhelyezni, csak egy módon megy rá, tehát nem lehet eltéveszteni. Itt ezen kis bejáraton át kell bújtatni, itt akkor a kampó helye megérkezik, rá kell húzni a kampót, visszapattintani a műanyagelemet, és konkrétan kész is. Szerintem nem több, nagyjából 20-30 másodpercnél egy lapát lecserélése. Mindjárt megteszem ezt a másik oldalon is, és közben, ahogy látjátok, már le is ment nagyjából a nap. Holnap elég korán találkozunk is Matyival, egy hajnal 3-as találkozást lőttünk be, hogy majd az egész napunk rendelkezésre álljon, mert nagyon hamar besötétedik. Meglátjuk, hogy ez az indulás ez tényleg sikerül-e, de ott találkozunk, és megyünk akkor Ausztria felé hamarosan. ...400 kilométert jöttünk eddig, itt sajnos meg kellett állni, de egyelőre szerintem összetehetjük a két kezünket, mert tényleg semmi probléma, megérkezett egy kis hóesés is, lassan már, még nem nagyon látszik, de lassan kell fel a nap, és tényleg szerintem
egyelőre jók vagyunk. Az autó nagyon kényelmes, de tényleg 400 km után, minthogyha nem tudom, bármilyen mezei, modern, normális autóból szálltam volna ki. Matyi, te hogy viseled? Te ilyen kicsit ledöntött üléssel aludtál? Hát figyelj, anyósnak lenni mindig is jó volt. 120-szal jövünk úgy kb. Átlagosan 110-120-szal. A szélzaj az egyáltalán nem zavaró. Az ülés, nekem most a derekam egyáltalán nem fáj, pedig szokott, hogyha nem jól van beállítva az ülés 400 km után semmi. Hát nyilván majd ha hazaértünk az 1500 után, az majd érdekesebb lesz, de tényleg nem nagyon tudok rosszat mondani egyelőre. Teljesen jól jövünk, ugye tankoltunk korábban, majd mérünk fogyasztást, és ma még egy kis havas autózás, ez mindenképpen szerintem bele fog férni. Már Ausztriában is vagyunk, kicsit beljebb jöttünk és sikerült találni havat, és zseniális szerintem. Én nagyon élvezem. Hát szegény autó nem annyira szerintem. Ott a küszöbök környékén az ilyen sós, latyakos lé, ahogy csipegeti, az nem jó érzés, de egyébként szakad a hó, és konkrétan olyan tapadással jöttünk fel, bármi megerőltetés nélkül, pedig egyébként egészen szép, havas, takarítatlan utak is vannak. Megmutatod, Matyi, az eszközünket, hogy... Persze, amúgy nagyon durván jól teszi a dolgát, konkrétan tökéletesen sikerült őket berakni, pedig ez egy egész vastag freerun. Igen, az egy széles és megtartja. Azt nézegettük az elején, hogy stabil-e, meg hogy van-e ilyen furcsa zaj, és amúgy egy-kétszer mint hallottuk, nem csak így beképzeltük magunkat. Az volt egyébként, hogy ugye van benne egy pici mozgás, tehát mondjuk lehet, hogy most már összefagyott. Nem, így is talán látjátok, hogy ugye van benne egy pici rugalmasság, hogy tudjon mozogni. Egyébként tök stabil. Simán autópályán 110-120-130-al jöttünk. Emberek nevetnek rajta, meg kicsit kinézik, de amúgy igen, de egyébként jó, hát fura ez az egész. Én már nagyon várom, hogy síeljünk, holnap fogunk menni Obertalernbe, de addig kicsit autóval így élvezzük a telet. Itt most már tényleg egészen rendes hó van. Mennyi tapadásunk van? Ez most satufék. ABS hiánya azért az néha nem olyan jó. Nagyon jó. Nincs benne persze tempó, de... Az ilyen, ez jó érzés. Ez kb. A jégen mész. Hát a sper az itt most nagyon hiányzik. Itt megyünk fel. Közben pici menjünk fel. Pára van már, de... Jó, ezen így fel. Ja, hogy ez ilyen meredek? Ezen nem megy fel. Ezen lehet, hogy ez kell egy kis... De amúgy szerintem így is felmegy, lehet, hogy kell... Nem kell lendület. Nem kell lendület. Hát majd meg... Jó, amúgy. Szerintem felmegyünk, lehet, hogy nem. Csak... Felmegy. Csak lefele óvatosan kell, majd nagyon-nagyon-nagyon-nagyon. Majd másfajta. Simán felmegy. Ez sima volt. Hát, de bártya ez... De tényleg nem volt. Hogy majd... Az olyan feelingje nem volt, hogy el fog akadni egyébként. Ja, hát nem. Csak egy kicsit. Kell ide kipörgésgátló. És tudom, hogy sokan, akik egy ilyen autóval már egy nyári záporban ki sem mennének az utcára, fogják a fejüket, hogy ez kínzás, és nyilván nekem sem esett jól, de mégis nem gondolom, hogy cukorból lenne, alvázvédelme van, és én ezt az autót pont azért szeretem, mert
bármilyen körülmények közt használható, annak ellenére, hogy 4 évtizede az utakon van, és én rosszabbul éreztem volna magam, hogyha ezeket az élményeket kihagyjuk azért, mert egy veterán autónak kötelezően októbertől garázsban kell állnia. Persze az utazás után egyből egy nagyon alapos mélytakarítást kapni fog, illetve alulról is egy teljes tisztítást szeretnék az összes kerékjáratívből és lyukból eltávolítani a sós piszkot. Ha valaki ismer olyan helyet Budapesten, ahol ezt jól meg lehet csinálni, megköszönöm, ha ír. Ezeket elvégezve nem hiszem, hogy rozsda szempontból rengeteget rontanék az állapotán, emellett pedig egyszerűen azért szeretek ilyen idős autóval utazni, mert valóban az utat lehet élvezni, és a cél tényleg másodlagos. Minden esetre itt megaludtunk, hogy holnap friss erővel érhessünk a síterepre. Métereken is vagyunk. Hamarosan megérkezünk. Nem tudom, hogy előző drónos felvételeken láttátok-e, de BMW kamuflázsos autók, az új XM-et, illetve jól láttam az i7-est is tesztelték. Ez a régió, az, ha jól tudom, azért viszonylag gyakori ilyen teszt terület. Remélhetőleg itt még feljebb fogjuk majd látni. Nagyon-nagyon kellemes. Teljesen sima volt ide az út, nem? Hogy... Aha. Most azért nem annyira vizes, meg jeges minden. Nem. Hát ez a klasszikus osztrák kis sífalu. Ezek azért általában több mint kellemesek. Milyen ez a lift? Ez nagyon fancy. Nekem ez már túlzottan. Szeretem az ilyen old school lifteket. Csak megjegyezem, hogy nem alkantara, de a széles szövet. Tehát, hogy már nem egy mintázaton. Ja. És fűtött. De csak vedd fel, hogy átmegyünk. Ja, hogy amúgy halk volt. Hát ilyen... Fiat. Tehát, hogy... Úristen, tehát ez a prémium rugózás, igen. De viccen kívül ilyen finoman nagyon kevés. Hát de általában ilyenkor van egy ilyen zötyögés, meg egy ilyen zörgés, és itt nem. És ráadásul itt vannak beülősek és kabinok. Itt van egyébként ezen a síterepen még ilyen, itt úgy nézem, hogy kb. 8-10 beülésre jut egy kabin. A másik ilyen megoldás itt ezen a síterepen ott konkrétan egy-egy, tehát egy kabin, egy beülős. Nem tudom, hogy egyébként ennek valójában mi az oka, biztos, hogy van valami logisztikai vagy ilyesmi oka. Lehet, hogy a nyári szezonnal kapcsolatban is van ez, hogy akkor jobban kihasználható, nem tudom, de érdekes. Jó, lécek is fent, szerintem egy aránylag sikeres nap volt. Ja, nem csúszunk túl sokat, de bőven eleget. Jó, majd még a kocsiban picit beszéljünk amúgy a síterepről, csak azt szerettem volna megmutatni, hogy az osztrákok, illetve egyébként most pont egy német rendszámos autó, de azért alapvetően tudják, hogy kell megérkezni. Jon Olson beparkolt. Jon Olson. Ez annál egyébként egy kultúráltabb változat, de úgy igen, tehát hogy valószínűleg ilyen időjáráshoz az illik. Reméljük, hogy autó tökéletesen fog indulni, így néhány óra mínuszos idő után. Ja, hát azért igen. Nézzük is ezt meg. Nem volt ezzel gond. Németországban vagyunk, most jöttünk át nemrég a határon, természetesen kiszedtek minket, egyből az ilyen biztonsági ellenőrzésre, vagy mélyebb ellenőrzésre küldtek. Nem teljesen értették a biztosítók, hogy miért van nálunk összesen szerintem 4 vagy 5 kamera, és miért van az autó tetején egy érdekes
síléc szállító, de aztán ebből végül komolyabb probléma nem volt, és tudtunk jönni, és már egy órán belül nagyjából Münchenbe érünk. Az autó továbbra is konkrétan teljesen hibamentesen és tünetmentesen teljesít, tényleg. Csak a hidegtől kicsit nyikorgott a kormány, meg hát a szervó, egy picinek a szervónak egy pici hangja volt hidegen, az tény, hogy ott, amikor elindultunk a pályától, akkor ott a mínusz pár fokban azt annyira nem szerette, de amint körbeért a folyadék, szerintem már nem volt probléma, de a legnagyobb gond, Matyi, mi a legnagyobb gond, hogy túlzottan fűt. Igen. Hát, hogy konkrétan... Itt egyszerűen szétsül a lába. Tényleg, nem bírom. Tényleg amúgy olyan effektív a fűtés ennek az autónak, úgyhogy egyébként baromi érdekes, mert egy ilyen 3 sávos rendszerrel lehet kezelni, és a középső az csak hideget tud befújni, tehát ez gyárilag így van, hogy hosszú úton például, hogyha elfáradna az ember, akkor egy kis friss levegőt tud magára engedni, úgyhogy egyébként közben az utastér nem hűl le, nagyon jó megoldás. És nem mondom, hogy most ezt nagyon használtuk a hűtést, mert az ítéletidő az megérkezett, tehát leszakadt konkrétan az ég, úgyhogy ennyiben nagyon örülök, hogy le lettek cserélve az ablaktörlő lapátok, és nem azért, mert ez egy szponzorált videó, de tényleg, tehát most konkrétan a legnagyobb intervallumon töröl a lapát is, semmi zaja nincsen. Igazából nem mondanám meg, hogy egy 40 éves autónak az ablaktörlő mechanikáját látjuk, nem? Tehát egy modern autónak a törlési képességeivel így rendelkezik az autó. Egy sötétben, esőben, ködben ez mindenképpen jól jön. Amivel mondjuk küzdünk minimálisan, az a pára. Nem így teljesen jó itt tényleg az autó szellőzése valahogy, mert nagyon-nagyon párásodik, minden fokozatban kipróbáltam, hogy fújjunk az ablakra, nem fújjunk az ablakra, hideg jön be, meleg jön be, de valahogy ezt nem sikerül áthidalni. Egyébként sötétben autózni az E28-as BMW-vel szerintem nagyon-nagyon jó, mert hogyha most lekapcsolom ezt a belső világítást, így láthatjátok, hogy a műszerfalnak nagyon finom a fénye. Mondjuk most itt a sebességmérőnél sajnos pont az utazás előtt kiégett az óracsoportnak a világítása, hát az annyiban nem tökéletes, de ugye le lehet tekerni. Tehát itt van bal oldalon lent egy ilyen szabályzó, amivel le lehet tekerni a műszerfal fényerejét, és hát modern autókban ugye sokszor elég zavaró tud lenni, hogy tablet világít, ilyesmi világít, itt semmi nincsen, és tényleg az ember tud koncentrálni az útra, úgyhogy én konkrétan minden métert élvezek. Hogy egyrészt itt vagyunk ezzel az autóval most már tulajdonképpen hamarosan a szülőföldjén, hogy tudtunk vele hóban autózni, hogy tényleg itt lehet lenni ezzel. Nekem ez egy nagyon-nagyon kellemes pillanat, és ráadásul úgy, hogy tényleg hiba nélkül, mert nyilván érjünk oda meg majd haza is, de egyelőre hiba nélkül, egyébként meglepően jó fogyasztással is, de erről majd szintén beszélek. Meg is érkeztünk Münchenbe, szerencsére sikerült olyan szállást találni, ahol van egy egész jó mélygarázs. Itt a vége az már tényleg borzasztó volt, ilyen ónos esős, havas, latyakos, sózott utakon. Itt tényleg azért sajnáltam az autót. Ezt a videót viszont most itt lezárnánk. Holnap fogunk menni a BMW múzeumba, illetve reggel megpróbálunk besúvasztani egy korlátlan autópályás kis kört még. Ez lesz majd a következő videó még itt erről a kis túránkról. Köszönjük szépen, hogy velünk tartottatok, és jövő héten a következőben találkozunk. Iratkozzatok fel! Azt köszönöm. Hogy csinálod a végét, mondd el még egyszer. Nem, most teljesen jó. Okay. Ciao.